egy erősebb Európáért. Ezzel a jelmondattal kezdtük a hivatalt. Egy erősebb Európáért dolgoztunk, amely megállja a helyét a világban. Olyan Európáért, amelyről sugárzik egy jelszó, stabilitás. Stabilitás a politikában, a gazdaságban, a társadalomban. Nem volt egyszerű dolgunk, és nem csak a gazdasági válság miatt. Bebizonyosodott, hogy még fokozottabb összefogásra van szükség. Nagy megtiszteltetésnek vettük az elnökséget, és büszkék vagyunk arra, hogy éppen a legnehezebb 6 hónap jutott nekünk. Éltünk a lehetőséggel, hogy bizonyítsuk elkötelezettségünket az unió és a demokrácia iránt, valamint, hogy megmutathattuk, el tudunk állni akár a legválságosabb pillanatokon is. A változásokat a stabilitás medrébe kellett terelni. Gazdaságpolitikai koordinációra volt szükség, hogy növeljük az európai gazdaságok versenyképességét, valamint lehetővé tegyük az euró értékének megőrzését. A közös agrárpolitikában is eddigi példátlan áttörés történt. A schengeni határok megerősítésével a migráció szabályozása felé tettünk jelentős lépéseket. Több stratégiai terv is született európai és regionális szinten is. A közös roma stratégia az első ilyen jellegű összefogás az Európai Unió történetében, a Duna régió stratégiával pedig egy regionális program is elindult, amely egységes fellépéssel segíti elő a térség kulturális és gazdasági együttműködését a fenntartható fejlődés biztosítása mellett. Ki szeretném emelni, mennyire fontosnak tartom, hogy sikeresen befejeztük Horvátország csatlakozási tárgyalásait, ezzel jelentősen elősegítve a Balkán integrációját. Ezen felül békéltetésről sem kell hagyni semmit a következő elnökség idejére. Ezek után méltán tekinthetünk vissza büszkén a magyar elnökségre. Hiány nélkül teljesítettük a kitűzött célokat, az elnökségi stafétabotot nyugodt szívvel adjuk el Lengyelországnak, további sok sikert kívánok!